Kis karácsony, nagy karácsony, kisült-e már a kalácson, ha kisült már ide vélem. Hadd egye meg melegébe, itt egy szép könyv, ott egy lapra, jaj, egy szép a karácsonyfa. Van itt még haba, meg zöld, meg csizma, meg receppelik, gazetta, meg mindenféle. Kis karácsony, nagy karácsony, kisült-e már a kalácson, ha kisült már ide vélem. Becsatornás kis baba, mint kazetta. Sziasztok, hát ez itt a 2-4, eljöttünk immár hozzátok, mint 3 juhászok a betlehemi játékokra. A 2-4 királyok. Igen, a mai műsor alkalmával az Angels Revenge zenekarral forgattunk, akinek a gitárosának az apukája, a Csabi apukájának a kollégája. Gimnázium. Nézzétek! Milyen volt a koncert? Hát szerintem keci. Imádjuk őket! Nagyon szeretjük Dani a király, meg a gumimacik! Na, srácok, benneteket lehet, hogy azért nem ismer mindenki még, nem? Mi is a nevetek? Angels Revenge. Angyalok bosszúja, keményen. És akkor az angyalok könnyei, az hogy jön ez? Igazából nem tudom, tehát így csak így jött, spontán alap. És az angyalok mit bosszulnak meg? Hát az nem publikus dolog. Nem, hát igazából én legalábbis személy szerint elítélem azokat a zenekarokat, akik csak a szépről meg a jóról énekelnek, mert a világ nem csak szép és... És nem vagyok én, Lóni, én, szóval olyan állapotban. Hogy van ez, hogy itt van az egész gimi? Mert ugye Dani az osztálytársam és egy iszonyat nagy állatember. Osztálytársak vagyunk mi is. Én is osztálytárs vagyok! Én is osztálytárs vagyok! Ha úgy nézzük, a rajongók az egy nagy tábor, egy nagy osztály, vegyük úgy, és akkor mi vagyunk a tanítóbácsi. És hát ő a fő ember, legyen ő az igazgatóbácsi. Akkor bemutatom a vallástanárunkat, a matematika tanár, pedig elég gyenge belőle. Hát a Dani az a testnevelés tanár, mert rátermett teste van. Én személyem szerint pedig én nem tudom, én a fegyelmet tartom. Osztálytársak vagytok velük? Igen, iskolatársak. Imádjuk Danit. Ja. A zenekarból kire mennek a legjobban a csajok? Hát még jó, hogy rám. Nem, amúgy hát szerintem a Dani itt a Don Juanunk. Tehát ahány nője megfordult már a zenekar élete alatt, ennyi is 8? 9 szerintem, legalább volt 9-10 nője is. Dani, mi a titkod? Nem tudom. A teste. Ja. Meglóbálja! Nem tudom. Nagy szerszámmal rendelkezel, vagy ez? Aha, persze, hogy. Dani, imádjuk. A gimis osztálytársnőket hogy lehet rávenni arra, hogy eljöjjenek egy bulira? Csak leveszi a pólóját. Nem, speciál szórólapokat adtam. Meg puszikat. Vasárnap van koncert, és akkor holnap iskola, akkor hogy tudtok bemenni holnap iskolába? Ez cenzúra, ez lófaszban iskola holnap. Szünet van, 1 hétig szünet van. De az se érdekelt volna. Nincs a legjobb! Pontosan, adnának igazol. Tehát nálam ez úgy működik azért, hogyha mondjuk holnap iskola lenne, tehát akkor is vagy beszimulálnék valami betegséget, igen, tehát annyira, tehát holnap fix, hogy nem mennék be suliba, vagy végig aludnám az egészet. Szerintem az iskola az nem okoz problémát itt nálunk. És milyen érzés itt lenni egy gimi bulin? Újra 17 évessé váltok? Hát szerintem örök fiatalok maradunk. A rock az fiatalít.
Sose örögedünk meg. És a Fiat hogy lett metálos akkor végül? Hát a Guns N' Roses is. Mi volt eddig így a legkeményebb bemulatás ilyen zenekaros szinten? Mézes gyömbéres sört ittál már? Nem. Na, én megittam belőle 5 litert. Szóval, nem szégyeltük magunkat, végighánytuk a csömöri bekötőt. Úgy nézett ki, csömör, kocsma, sör, pálinka, sör, képszakadás, otthon. Teleport, ez a elmész bulizni, és másnap otthon ébredsz fel. És mi tetszik a zenekarban? Hogy nagyon jó zenét játszanak. Nagyon jó zenét játszanak, tényleg. És jól lehet rá pogózni, meg minden. Meg a nyakunkat se érezzük már. Bár én nem tudom, hogy nyakövtől vagy mástól. Én se érzem. És ezt hogy van, láttam, hogy itt kőkeményen pogóztatok, utána nincs fájdalom, vagy ti ilyen kőkemény lányok vagytok? Nem láttak. Nem arcol megtek, de nem érdekel, megérte. A kezemet bevertem, de nem fáj már. Meg a nyakunkat nem érezzük. De hát nem baj, van nyakmerevítő. És akkor szünet után mi lesz a suliban hétfőn? Tanit ünnepeljük. Hozunk neki gumicukrot. Meg ő is hoz nekünk. Igen. És itt a tanárok tudnak arról, hogy megy a gumimatizás folyamatosan? Mutassák meg neki. Nem szabad. Az osztályfőnökünk tud róla, de ő nem szokott eljönni, pedig hívtuk. Akkor még mindenki mondhat egy mondatot. Hát, jesszusom, hát túl sokat nem tudok mondani. Éljen az Angels Revenge mindörökké. Gyertek legközelebb is koncertre, és iszonyatot fogunk zúzni nektek. Gyertek koncertre, főleg csajok. Én azt mondom, hogy az Angels Revenge mindig volt, mindig van, mindig lesz, és mindenkinek oda mondjuk az arcába, mert mi megtehetjük. Szerintem a Cini homokos. Gergő, gyere csak ide! Neked mi van a nyakadban? Nekem egy jó kis kanabisz. Mit jelent? Az... nem tudom, de jó. Siófokon vettem, azért tetszik. Most a nyáron vettem. Tehát ez volt a karácsonyi adásunk, azon belül is pedig a Amatőr Gimnáziumi Zenekarok című rovat. Aki bátorságot érez magába ezek után, és az jelentkezzen, szívesen elmegyünk forgatni rája. Ne felejtsétek el, hogy csütörtökön, azaz ma este az A38 hajón Fish koncert lesz, január 8-án a Kultiplexben pedig 2-4 első születésnapi bál, ahol kik lépnek fel, mondhatod? Azok mi vagyunk? Mi vagyunk, nem figyeltem. Next Brain. Most már elmondtam, ott ezt a és természetesen a kihiányzott más egy 2-4-es buliról, mint a Chief Rebel Angel, a kedves kis vendégük pedig nem lesz más, mint a jó öreg Uncle Sam, akit ismerünk a túros faszáról. És nagyon fontos még, hogy aki a webcsatornát figyelembe szokta követni, az ismeri a Gordon és Bleu című adást, Gordon és Bleu. Ők pedig fognak bográsba főzni nekünk valami finomságot kint az udvaron, úgyhogy a Kulti hamarosan bezár, gyertek el mindenféleképpen, 2-4, 2 éves, 1 éves. Le lehet bontani a helyet, 1 éves, a 2-4, az úri társaság táncol és verekszik. Köszönöm szépen. Hello. Gyertek koncertre, főleg csajok.